Jó napot kívánok! Tudja, mire állítottam meg? Mert én egy rendőr vagyok. Azért van rajtam ez a sellény, látja, hogy a hülyék is értsék. Rendőr! Örülök, hogy az ítéstől számított 100 méteren belül tetszett megállni. Jók a fékek, látom, a drágábbik gumit vette. Utoljára ennyit benzinkúton gyalogoltam, mikor hátul volt a vécé. Személyigazolványt, vezetői engedélyt, lakcímkártyát kérnék felmutatni. Mi? Nézzem meg alaposan. Minek? Na, lássuk. Lázár János. Maga az a fogadhajtó közértes, akinek a testvére van. Na, ez itt, uram, nem a Ben Hur, hanem az 5-ös út. Maga nem is a fogadhajtó, akkor meg mit nézegessem? Képviselő? Területi képviselő? Avonos csávó? Minimálbér plusz jutalék. Nem az? Csak jutalék? Országgyűlési képviselő. Milyen van magának? Mentelmi joga? Nekem meg telefonszámom a Blikkhez. Ha szépen mosolyog, képet is küldök. Na, szálljon ki szépen, addig se gyűrődik ez a drága öltöny. No. Amíg kiavászkodik, belekukkantunk a forgalmiba. S8-as Audi. Tudja, mi a jó ebben az Audiban? Hogy nincs nála drágább. Na, itt a leasing szerződés. Tényleg 600 000 forint havonta? Ja, hogy csak a rádió. Aha. Mondjuk azt nem értem még, hogy mi ez az S. Azt akarja mutatni, hogy ilyen kicsi SS méretű Audival jár? Csak a szerénység mindig. Azért, ha a smart pontokat gyűjti, 2 tankolás után már kap egy benzinkutat. Aztán meg ez az alvásszám nemzetbiztonsági okokból van kisavazva, mi? Ja, hogy ez egy egyedi alvásszám. János 0000000001. Hány kipufogója van ennek az autónak? 2, 4, 6, 8, ez már kéményseprő engedély kell. Ja, hogy ez a 2 itt az utánégető. Nem már milyen forgalmi. Pótlap kellett, hogy kiférjen a lóerő. A biztosításból meg kijön évente 2 Suzuki. Hát, nem cserélném el a lőcsét a magaméval, ha ilyen kocsi kell. János. Jöjjön ide hátra a csomagtartóhoz. A jól öltözött nagy darab barátjának meg szóljon, hogy ne ízéljen a géppisztolya. Mi az, hogy kormányőr? Akkor üljön a kormányhoz, azt őrizze. Ilyen drága kormányra vigyázni is kell. Motort miért nem állítja le? Klíma is megy. Eltart egy ideig, amíg ezt a mezőt itt letetszik hűteni. Szóval, János, hát, mit csináljak én most magával? Milyen gyorsan jött János? Olyan gyorsan jött János, hogy már szinte ment is János. Mire? Hát nem tetszett észrevenni a hangrobbanást. Ilyen hifinél nehéz is. Szigeten elég, ha beáll a nagy színpad elé, nem is kell hangosítás, még a Tarlós úr is hallja a Váci utcán. Hogy ebbe a kocsiba mennyi gomb van? Nem csoda, hogy magukat a parlamentben megzavarodnak. Ha nekem ennyi gomb volna a kocsiba, én is megzavarodnék. Mondjuk, ha jön egy kéményseprő, volna amit megfogni. Ne szórakozzak, mesél? Éppen azért szórakozom. Maga járt ugye egyetemre? Illetve maga járt. Na. Mondhatnám azt, hogy 2 20 000-es közé csúsztasson be egy harmadikat, de... Az ugye már igencsak korrupció lenne, amit mostanában komolyan vesznek, úgyhogy Pintér Sándor emlékére inkább lássuk a kötelező felszereléseket. Na János, elakadás jelző. Nem is 3-szög, ez csillagkapu. Első segélykészlet. Látom, orvos is van hozzá. Milyen kis helyen el... Hát mi
van itt csomagtartóban? Egészségnap. Izzókészlet. Ja, 7000 darabosat úgyse láttam még. Nem az olcsóbbikat tetszett választani. Láthatósági mellény. Hí, Dolce Gabbana. Hölgyeknek láthatósági kisestély is. Jó. János, most lássuk az elkövetett szabálysértéseket, akkor volt ugye a gyors hajtás, 50-es táblánál 350 km/órával készült épp a felszállásra, majd utána figyelmen kívül hagyott 4 körforgalmat, meg egy Tesco-s rokkant parkolót. Akkor itt van ugye ez a kerékpárúton való tolatás, szerencsére csak 130-al, de kerékpárúton ez is egy cseppet sok, mondjuk, megmagyarázza a dolgot, hogy közben telefonált, de azért a biztonsági övet sem ártott volna bekapcsolni, mert felszálláskor is mindig erőltetik. Akkor ugye itt van még ez a lézerblokkoló, ez annyira blokkoló, tegnap senki nem tudott kijönni az okmányirodellából, a fotocellás attól. Kollégának 2 dioptriát javult a szeme, mikor bemértük. Oj, van benne kakaó. Na János, hát ez ahogy így osztok, szorzok, kivonok. Na, van mobilja, számológép van rajta, adja már ide. Na, köszönöm, akkor lássuk, 110 meg 5, meg 7, meg 3, meg a csillagkapuért 4 mínusz, a jutalompontok plusz áfa összesen 145 pont. Emiatt körülbelül 9-szer vesszük el a jogosítványát. Valaki hívja. Milyen Viktor? Kormány Viktor, várjál Viktorkám, épp számolok a mobilján, majd mindjárt visszacsörök, de kihangosítóról, ugye? Flottás úgyis ingyen beszéltek, nem? Hé, nézze már azt az állatot, mit csinál, harmadszor előzte meg a busz megállót. Hé, álljunk csak meg! Na, Stoll úr, megint találkozunk. Mikor fogyasztott utoljára alkoholt a száján tartott viszkis üvegtől eltekintve? Húzza össze kicsit a pupilláját, mert megijedek. Látom az összes pohártartó foglat, nem dohányzok, nem tudok cigit adni. Na János, új kuncsaft érkezett, menjen, majd értesítjük, de ésszel.